Mai túrafilmünk a történelmi Magyarország déli vidékeire vezet, a Cserna-völgyébe. Erről a vidékről már régen is úgy tartották, hogy kevés olyan szép tája, olyan szép hazánknak, mint ez a kristálytiszta vizű, szűk, sziklákkal övezett völgy. Vadregényes szurdokokat, sziklás hegyoldalakat, szép vizesésekkel, mészkőszirteket és forrásokkal tarkított vadregényes tájat találunk itt. Növényzete rendkívül változatos. Mediterrán elemek és magashegységi fajok együtt fordulnak elő. A völgyet a Cserna-hegység és a Mehádiai-hegység övezi. Az egész vidék a domoglett Cserna Nemzeti Park része, és különleges enyhe klímája van. Aki egyszer járt a Cserna-völgyben, az biztosan visszatér ide újra és újra, annyira elbűvölő ez a táj. A turisták számtalan túra lehetőséget találnak itt, bár a kirándulások többnyire nehezek, hiszen a mélyvölgyből meredek ösvényeken kell felkapaszkodni, legyünk óvatósak a nehéz terepen, és viperák is előfordulhatnak erre. A völgyben fekszik a legendás hírű Herkulesfürdő, amelyet Ferenc József a kontinens legszebb fekvésű gyógyhelyének nevezett. A panorámát kilátópontokról és hegycsúcsokról csodálhatjuk meg. A mészkőhegyek érdekes barlangokat rejtenek, és akár a szabadban is megmártózhatunk a már a rómaiak által is kedvelt, gyógyhatásúnak tartott termálvizekben. A monarchia idején Herkulesfürdő az egyik legfontosabb, legelőkelőbb fürdővárosunk volt, ahol Szisi is szívesen tartózkodott, és bejárta a környező hegyeket. Ma is számos csodálatos régi épületét láthatjuk, némelyiket már fel is újították, így a fürdő igazi monarchiabeli hangulatot áraszt. Mai túránk a vadregényes, hatalmas Szeles-vízeséshez vezet. A Cserna-völgyi víztározó után tábla jelzi a vízeséshez vezető ösvény kezdetét. A piros keresztjelzésen indulunk neki a meredek hegyoldalnak, sokszor nehéz terepen. Az út elején rögtön erőteljes emelkedő vár ránk, de egy szép panorámájú sziklás pihenőhely után nem sokára már megpillanthatjuk a hatalmas sziklafalról alázúduló, vadregényes vízesés alsó esését, amely 2 lépcsős, és mintegy 40 méter magas. A túra oda-vissza körülbelül 3 kilométer, az odafelé vezető, 1,5 kilométeres szakasz több mint 400 méter szintemelkedést tartalmaz. A vízesést nagyjából 1,5 óra alatt érhetjük el. Útközben egy kilátópontnál megpihenhetünk, ahonnan már a vízesést és a völgyet is csodálhatjuk. A hatalmas vízesés közelről lenyűgöző látvány. Óvatosan akár mögé is besétálhatunk. A zuhatag környékén a szél által kelett permet felfrissít, így igazi élményt ad a túrázónak.
majd onnan